Kőris-patak Hargita megyében, a Küsmöd-patak völgyében, Székelykeresztúrtól 30, Erdőszentgyörgytől 16 kilométerre fekszik. A falu a rajta keresztül folyó kőrisfákkal szegélyezett patakról kapta a nevét. A falut több mint 600 ember lakja, nagy része református, 200 körüli unitárius és 31 néhány katolikus. A református templom építésének ideje ismeretlen, annyit lehet tudni, hogy a mai templom helyén egy régi templom állott, aránylag kis templom lehetett. 1773-ban nyugati végére a ma is álló tornyot építik. A mai templom az 1820-as években készült el. Az első unitárius templom 1677-ben épült fából, mellette egy faharangláb állt. Mindkettő 1803-ban a tűz martaléka lett, 1805-ben kezdik építeni a mai kőtemplomot, melyet 1813-ban fejeznek be. Kőris-patakon 2001. július 21-én avatták fel az ország első és egyetlen szalmakalap múzeumát. A múzeum első szobájában az országban viselt szinte minden szalmakalap típus megtalálható. A múzeum középső szobájában különböző szalmadíszek tekinthetők meg. A hátsó szobában a szalmakalap készítéshez szükséges technikai eszközök találhatók. A múzeum udvarán egy csodálatos kőgyűjtemény várja a látogatókat. A több mint 600 természet alkotta kőfigura közt található Lenin sapkája is. Ugyancsak a múzeum udvarán egy 5 méteres szalmakalap tekinthető meg, ami alatt valóra válhat a mondás, hogy kalap alatt sok mindent el lehet intézni. A múzeum rendszeres programja egy ifjúsági szalmafonó tábor, ahol táborozóink megismerkedhetnek a kalapkészítéssel és egyéb használati, illetve dísztárgyak készítésével. Távozáskor a múzeum látogató emléktárgyakat, illetve szalmakalapot vásárolhat a múzeum udvarán levő ajándéküzletben. Szalmafonó tábor esetén táborozóink elszállásolására egy vendégház, valamint 2, illetve 3 személyes faházak állnak rendelkezésükre, fürdővel és WC-vel ellátva.
Vendégházunk, illetve faházaink átutazó turisták elszállásolására is alkalmasak.